Sziasztok! Sziasztok! Újabb sztárvendéggel érkeztem, szerencsére egyedül, Saci apu nélkül. Itt vagyunk Szegeden, a középső gyermekemmel, nagylányommal, Annával, akivel a mai napra szeretnék beszélgetni arról, hogy ő mennyire nagy kódorgó, kóborló, kalandor már így 21 és fél évesen, és igazából kezdenénk először azzal, hogy már volt egy olyan részünk, hogy mi már Magyarországon is mennyit költöztünk. Hát te is már költöztél csak Magyarországon néhány helyre, mert hogy Budapesten születtél. Igen, és onnan 2,5 évesen leköltöztünk Kalocsára, és utána azt hiszem ott 14 éves koromig Kalocsán voltunk. Igen. Hát igen, 14 évesen onnan mentél gimnáziumba, igen. Ugye? Onnan viszont Szegedre mentem gimnáziumba, szóval ez már most 3 város Magyarországon belül, szóval volt egy kis kilométer ott az egész családban. Igen, és már az általános iskolában is tanultál nyelveket, hogyha ezt elmondhatjuk. Igen. Igen, méghozzá meg volt az első nyelved? A német nemzetiségű általános iskolába jártunk Kalocsán, mind a 3-an, és onnan én egy könyv miatt, akik tudják a Szent Johanna Gimit, ott a könyvsorozatot, nekem nagyon megtetszett a francia nyelv, ezért Szegeden egy angol 2 tan és francia specializálódású gimnáziumba mentem. Na, tehát akkor a német már megvolt, és az angol pedig? És az angol meg úgy intenzívebben a gimnáziumban jött már egy 2 tanítású nyelvű osztályba jártam, és ott a franciát vettem fel, mint plusz nyelvnek, amiből az utolsó 2 évben emelt szintre vettem fel, szóval még jobban bejött. És akkor utána elvégezted a gimnáziumot, és jött a nagy kérdés, ugye, hogy hova, merre tovább, és te úgy döntöttél, hogy hát most egy picit nem a tanulást lenne a fókuszban, hanem... Igen, hát szerintem Covid-ban néztünk valami prezentációt a 11-ben, ahol mutattak be a holland egyetemeket, és akkor ott szerintem aznap este eldöntöttük, hogy jó, akkor holland egyetem, és ez a International Sport Management szak, és ez még 11-ben volt, így igaz, de akármennyire jól hangzott az egyetem, meg a suli, meg költözés Hollandiába, utána mi kitaláltuk, hogy akkor Hollandia előtt egy kis megálló, kis pitstop hogy is hívják? Németországban. Hogy is hívják Németország? Én beszélem olyan jó magyarul, nem baj, ne haragudjatok. Münchenben, és mivel hát anyuka nagyon mondta, hogy ő megy oda, és hát... Hát azért ez úgy volt, hogy amit én folyamatosan mondtam itt a nézőknek, hogy megbeszéltük, a Covid alatt 3-an ültünk, én emlékszem is, bezárva Rékával, ugye akkor már Dani fiam, ahogy említettem, ő már kirepült a családi fészekből, és ő Budapesten élt és tanult, és a csajokkal éltünk együtt Szegeden, és akkor beszélgettünk, hogy hát kellene valami kaland, hogy dobbantsunk valamerre. Akkor még úgy volt, hogy 3-an, nem akarom ismételni, aztán Réka végül is maradt, és akkor végül is 2-esben veled vágtunk neki a kalandnak. Így igaz, emlékszel még gondolom. Szeptember 29, nem. Nem, szeptember közepe volt. Szeptember közepe már az Oktoberfestre. Már kint voltunk. Emlékszel, az Oktoberfestre érkeztünk ki. Amennyire emlékszek az Oktoberfestre. Másnap kezdődött az Oktoberfest. És az, hogy te egy évet ki akartál hagyni, az miért volt, vagy emlékszel rá, hogy megismerni egy kicsit Németországot, vagy picit így megpihenni, egy kicsit így még élményeket gyűjteni? Ez a 2 szempont feltétlen. Igen, inkább a német nyelvtanulásban, mert gimi alatt nagyon úgy éreztem, hogy a németem az annyira lefelé ment, így, hogy mondjam, szóval visszafejlődött, igen. Visszafejlődött. Most a magyarod fejlődött kicsit vissza, de se baj. Megizzaszt ez. És szóval hogy nem volt már olyan németem, mint előtte, pedig ugye mindenkinek mondtam, hogy nyelvvizsgában még ilyenek, és aztán úgy éreztem néha egy kicsikét így, mert a konverzáció szinten se megy annyira, és akkor mondtam, hogy na, akkor Németországban majd ott visszahozom, és hát próbálkoztam is. Hogy kezdődött te hogy emlékszel? Hát, München, Bajorország, igen, hogy kezdődött a kalandod egy új országban? Anyukával, 2-esben? 2-esben, becsobbantunk, és hát valahogy nem tudom miért, de nekem 2 héten belül lett egy vendéglátós munkám Münchenben, úgyhogy még szerintem a boltban is, amikor fizettem, angolul beszéltem a pénztárosokkal, és mondtuk, hogy jó, oké, hát akkor kezdjünk el dolgozni, 2 héten belül, csop-csop. És, meg elkezdtél egy sulit, és elkezdtem egy nyelvi sulit is, ami szerintem B1-es szint volt, szóval nem a nulláról, hanem így középről. És hát szerintem 2 napot dolgoztam abban az étterem bárszerűségben,
És hát... Utána megköszönték. És megköszönték, mondták, hogy köszi, de... Lehet, hogy jól tudsz koktélt keverni, de... Szépen mosolyogtam, nagyon aktívan, proaktívan tőlem le az asztalokat, de hát amikor így szerintem ilyen 5-ször kellett visszamennem az asztalhoz, hogy felfogjam, hogy mi volt a rendelés, meg így... Jó, de ez a múlté, mert utána elég hamar lett egy másik állásod, ami szintén egy kis bár, egy ilyen egészségbár volt, ugye? Egy kis kávézó volt a főtérhez közel, és ott legalább az volt az előnye, hogy a többiek sem voltak németek. Szóval, hogy elég ilyen kis, ilyen nem egy Hochdeutsch volt ott igen. Jó, hát ennek is megvan a szépsége, amikor egyből egy ilyen ifjúsági szlenget egy kis bajorral, meg egy konyhanyelvvel keverve, tehát az igazi klasszikus német. Igen. Azt sikerült megtanulni, miközben párhuzamosan ugye a suliban pedig tanultad a Hochdeutschot, úgyhogy, de aztán szépen hoztad föl a németedet igazából. Szépen lassan, igen. És aztán lettek barátaid, akikkel viszont csak angolul beszéltél, úgyhogy... Igen, hát próbálkoztam. Néha csak egy idő után nehéz volt átállítani az agyamat, úgyhogy minden más angolul megy, és akkor csak egy-két órára a munkában, hogy jó volt németül beszélni, de hát ott is, amikor ilyen deepebb dolgokról akartunk beszélni, akkor mondtam, hogy hát most akkor váltsunk angolra, szóval, hogy így nehéz volt átkapcsolni az agyamat egyről a kettőre. Elhatároztad, hogy abból a pénzből, amit így összegyűjtöttél, egy közel, nem is tudom, 4-5 hónap alatt, hogy abból utazni szeretnél, ugye? Mert nem szeretünk sokáig egy helyben maradni, és aztán hogy jött ez, még nem spoilerezem, hogy elmentél? Ausztráliába. Szóval igen, először nagyon Amerika lett volna a cél, és ott is próbálkoztunk egy kicsit. Ilyen kapcsolatokkal, de az végül nem jött össze, és az egyik német barátnőm mondta, hogy ő megy ki Ausztráliába, és hogy mennyien sokan mennek ki Németországból, és hogy milyen könnyű jelentkezni minden dokumentációra. Hát igen, szóval, igen. Tehát nem milyen vízumban voltál, hogyha hát emlékszel, csak hogy valami kis hasznos tanácsot is adjunk? Én csak a travel vízumban mentem ki, ami egy 3 hónapos vízum ingyenes, és hát ugye nem lehet munkaviszonyod Ausztráliában. Tehát fizetős munkád ugye nem lehet, még igazából munkaviszonyod, jól mondod, és ez csak ilyen volunteer work, tehát ilyen önkéntes munka, szállásért. Meg nyaralni, de hát ugye nem csak nyaralni akartam kimenni, és akkor ezt... Na és milyen volt ez a 3 hónap Ausztrália? Hát... Hogy érzed? Eddig életedben meghatározó élmény volt, Anna? Egy kicsit. Hát ugye én nem vagyok a legnagyobb, szóval Ausztrália nem tudom mennyien tudják, de gondolom tudják, hogy nagyon süt a nap. Sokkal jobban, mint itt Európában, és hát ez volt az első szempont, hogy megérkeztem, és akkor 2 nap alatt így, amikor azt mondták, hogy minden nap kell naptárt feltenni, ezt nem annyira vettem komolyan. Szóval így mindenféle örömködés között ez az első hónapban egy elsőfokú égési sérülést sikerült megszerezni, de azon kívül hát az, hogy ott is voltak kapcsolataink, szóval az volt, hogy ilyen teljesen kultúrsok, hanem az elején, igen, nem felvettek a repülőtéren, ez meg az. És hát Ausztrália az ugye 50%-ban nekem a volunteer work-ökről szól, szóval, hogy babysittelkedtem, meg farmokon dolgoztam, és a másik 50% az meg csak az utazás és az egyik városra a másikra. És hát... Megismerkedtél valakivel? Mert nem vagy egy szociális típus, nem, de hogy nem esetleg lettek barátaid, de ezzel ismerkedsz kislánykorod óta? Hát ott inkább németekkel lettem jóba, akármennyire ugye hát velük is angolul beszélgettem egész végig, de azért be tudtam nyögni egy-két német szót. Szóval az úgy jó volt. Az ilyen hostelekben random reggelizés közben valahogy oda keveredett mellém egy svéd lány, akkor vele is és még tartjátok is a kapcsolatot? Igen, és ő kimaradt Ausztráliába, szóval még egy indok, hogy visszamenjek meglátogatni, de igen, főként németek voltak, és egy német sráccal utaztam viszonylag tovább együtt. Akit már korábban megismertél, ugye interneten keresztül ezen a Workaway-es oldalon, amire azt hiszem valamilyen előfizetéssel ott lehet jelentkezni közösen ilyen munkákra. Hogy 50 euró én fizettem, igen, előfizetéssel. Igen, a szponzorálta, Gabi szponzorálta. És ott, hogy ugye ezen egyedül menj ki ilyen farmokra, semmi közepére, ott azért jó volt így együtt jelentkezni. És akkor vele voltunk egy hétig semmi közepén egy farmon, ahol egy kicsit jobban megdolgoztatták, hiszen én nem értettem, hogy mit beszélnek hozzá. Ezt akartam még kérdezni, hogy az ausztrál-angol... Igen, szóval azt hinnéd, hogy tudsz angolul Ausztráliában, nem tudsz angolul Ausztráliában. Szerintem... Nekem is lennének esélyeim. Hát, nem lennének. Neked sem. Lennének, csak nagyon lassan kell beszélniük. Szóval, hogy az ausztrál-angol, ez nekem, én egyszerűen szerintem, jó, hogy minél messzebb mész a várostól, ugye annál rosszabb lesz. És hát én ott ezen a farmon szerintem azért nem kaptam semmi munkát, mert nem tudták elmagyarázni, hogy mit csináljak. Mert
első 2 nap még így próbálkoztak, hogy jó, akkor Anna, akkor ez meg az, meg amaz. Ja, mondtam, hogy jó, hát nem tudom most mit mondtál, de valamit csinálni fogok. És, És te mosolyogtál. És mosolyogtam, és ezt mondták, hogy tudják, hogy nem értem, amit mondok, de legalább mosolygok. Úgyhogy mosolyogjatok. Igen, a Max, meg a némes srác, meg valahogy felfogott minden szót, amit mondtak neki, szóval ő, amíg este 8-ig vágta, nem tudom, a füvet ott a dombokon, meg a hegyekkel, meg a teheneket hozta vissza, én elvittem a kutyákat sétálni. Ez pont neked való. Kitakarítottam a lakást. Szóval ilyen kis, hát ilyen különböző életszituációk voltak, meg na aztán... és akkor ez volt 3 hónap, tehát 3 hónapig ott voltál, aztán vissza kellett sajnos jönni, de... Lejárt a vízumom. De igen, de maradtál volna még. Igen. Vagy pedig egy kicsit hazajönni? Igen, egy kis, azt mondanám, hogy nekem először a 3 hónap után egy kicsikét már azért a honvágyam volt, és jöttem volna haza egy kicsikét, mert ez a hoztára melget, és nagyon nagy buli, meg tényleg annyira más életérzés, hogy folyamatosan a haverjaiddal 24-ben valamit csinálsz. De azért akármennyire szociális vagyok, még nekem is egy kicsikét megterhelő volt. Kellett volna egy külön szoba, csak az drága volt. Amikor én 8 emberrel voltam összezárva, és akkor még napi 3-szor mondom el, hogy ki vagyok, honnan jöttem, hány éves vagyok, és miért vagyok itt. Szóval nem rossz, de azért kellett egy kis pihi 3 hónap után. Utána szívesen visszamentem volna, csak hát 24 és utána pedig, amikor lejárt a vízumod, akkor úgy döntöttél, hogy hát haza kéne jönni, ugye? Tehát nem vártad meg, amíg kitoloncolnak, hanem... Haza Münchenben. Haza Münchenben, mert ugye aztán erről is beszélgettünk, hogy hol van a haza, mert igaz, hogy pár hónapot éltél akkor Németországban, egy bő fél évet, mert ugye februártól májusig voltál kint Ausztráliában, de hát mégiscsak Münchenbe szerettél volna hazajönni, nem Szegedre, meg persze hát hazajöttünk látogatóba, utána te is közvetlenül, de időközben pedig már fölvettek téged Hágába az egyetemre. Igen. 11-ben kinéztem magamnak ezt az International Sport Management szakot, ami Magyarországon, hát ez ilyen, azt hiszem, sportesemény szervezésnek lehetne titulálni, vagy elmondani, de ez igazából ez egy business szak, szóval gazdasági szak. Nézek oldalra, hogy boldogás. Igen. Gazdasági szak. Szóval business szak, csak hát nagyon így a sportra van le. Sportrendezvények szervezése, meg a teljes meg a gazdasági, logisztikai háttere. Igen, logisztikai háttere, marketingtől kezdve, igen, sportmédia, ami engem inkább kicsit jobban foglalkoztatott, van ugye a pénzügyi hátterét is levezették, hát nem, az pont nem annyira ragadt meg, de arról is tanulunk, meg tényleg az egész ilyen sport világnak így a hátterét így megmutatják, és mindezt tanulod? Angolul, és ezt igen, angolul van, mert hát ilyen szerintem minimum nem tudom hány országból jöttek oda, szóval amerikaiak, brazilok, mexikai, kolumbiaiak. Szóval, neked hány holland osztálytársad van, vagy csoporttársad, vagy évfolyamtársad? Amúgy vannak pára, csak hát a hollandok ezek egy kicsikét, ugye, szóval van 50% vagy talán 40% holland a szakon, de hát ott is mindenkinek megvan az internacionális háttere, szóval senki nem annyira ilyen este holland. És milyen Hollandia és milyen Hága? Mielőtt tovább ugrunk a következő helyszínre, mert hogy Anna nem állt meg természetesen. Ahogy mondtuk, nem szeret sokáig egy helyben lenni. Igen, nem tudom, kitől örökölte ezt, de igazából Hága az milyen? Szóval Hága, mi ugye előtte csak egyszer voltunk ott a nyílt napon, ahol nem azt mondom, hogy engem a város maga annyira megvett volna, de engem inkább az szart meg az egyetem vonzott, hogy tényleg annyira így eldöntöttem, hogy én ezt fogom tanulni, és semmi mást nem is vettem számításba, szóval ott az elején eldöntöttem, hogy még ha a város annyira nem, az egyetem. És hát az első évben tudjuk, hogy nem volt életem legkönnyebb, smoothabb átváltás egyik városra a másikra, mert azért Magyarországról ilyen Németországban kicsit könnyebb volt, mert ott volt mellettem anyuka. Anyuka ott volt, és nem volt mellettem. Anyukát nem vették fel az egyetemre, anyuka már dolgozott. Valami Gabi nem akart hanem Hollandiába költözni, szóval egyedül kellett. Akart volna, csak pont Münchenbe dolgozott. És hát igen, egy kicsikét még, hogyha... Igen, kezdett kinyúlni a köldögzsinót. Igen, és valamiért el is lett vágva a végén, nem is értem. És hát... igen, még az angollal nem is volt annyira nagy probléma, hogy minden angolul volt. Azt hittem, hogy a hollandot is kicsikét könnyebben meg fogom tanulni. Zárójában megteszem, nem annyira tanultam meg az első évben. Hát mivel a barátaiddal folyamatosan angolul igen, beszélsz, és hát azért meg szokták dicsérni a hollandodat most már időnként. És a múltkor kapott egy ingyen kávét, mert hollandul rendeltem. De hogy, hát most ezt nem akarom, hogy is mondjam meg, nem akarok túlozni, de hát az időjárás az egy kicsikét így
betett. Nem egy mediterrán országba költöztél, Szóval, ugye? hát igen, szóval, hogy amikor azt mondták, hogy ott esik az eső, meg fúj a szél, mondtam, hogy jó, hát azért annyira csak nem. De Hát sok mindent megtanultál például, jó, esőben bringázni. Igen, esőben, viharjelzésben elmenni az iskolába, és mindig feketét hordani, mert azon nem látszik, hogy elállsztál. Hát igen, meg hogy ilyen taktikusan kell, nem tudom, hogyha azt mondják, hogy 7-től esik, akkor 6-kor már el kell indulni munkába, meg suliba. Hát igen, meg hogy ugye tényleg a tömegközlekedésnek akkora kultúrája, hogy nincsen így városon belül, szóval tényleg ez a biciklizés, ez szerintem én utoljára általános iskolában bicikliztem ennyit. Aha, hát Szegeden annyira nem. Még ott sem. Még Szóval ott sem. ez egy kicsikét az első évben ez ilyen kis elgondolkoztató volt. Ott a tengerpart, ugye, ott a tengerpart, Scheveningen, ahova igen. kibringázhattok, csak éppen fürödni nem Igen. tudtok, mert hogy 15 fokos a víz kb. Hát- télen, nyáron Meg hát mindig. igen, nem egy ilyen kristálytiszta kék, nem tudom, köves, beugrálós, hanem Ja, az nem egy horvát tengerpart, nem, ugye? nem. És akkor ott most ugye 3 évig tart ez a képzésed, és akkor első év után valahogy megint jött egy lehetőség, hogy utazzunk egyet, hoppá, és egy Erasmus ösztöndíj, amit megpályáztál, pedig ugye gondolkoztál, hogy legyen, mit igen, legyen. több oldalról kaptam, hogy talán ezt meg kellene pályázni, pedig én az első éven végén ezzel nagyon megbarátkoztam Hágával, mert ott a munkasuli meg a barátok miatt én amúgy azt szívesen letelepettem volna egy kicsikét tovább. Hol dolgozol, Anna? Akkor megkérdezném, hogy a bocsánat, kedves ezt nézők is tudják, hogy Anna hol dolgozol az egyetem mellett? Hát, hogy sikerült egy jazz párban helyet kapnom, vagy hát hogy mondjam, igen. Ott kezdtem el dolgozni, én úgy ott is elég hamar, októbertől. Szóval, és azóta is ott dolgozom kisebb-nagyobb megszakításokkal, de ez egy nagyon jó hely, szóval ez egy promóciós anyag is lenne, hogy Hágába jár, és szereti a jazzt, akkor csütörtök, pénteken és vasárnap mindig vannak nálunk koncertek. Jazz and Wine, vagy Wine and Jazz pontosan. Valami jazz. Jazz Wine Club, írd be, hogy jazz, és kövessétek be, de bennünket először, jó? Iratkozzatok fel, kövessétek be, aztán többieket is bekövethetitek. Na, de oké, tehát dolgoztál, és akkor jött ez az Erasmus, különböző országokban gondolkoztál. Én egy Vik nevű kisnagyvárosba, ahol valamiért van egy egyetem. Barcelonától kb. Egy órára van, igen. Busszal. Akkor oda mentem, és ez ugye Katalónia. És ez Katalónia. Spanyolország, de inkább Katalónia. és hát az is megint akkor előről a jó barátok, jó, de kicsit könnyebb volt, mert ugye nagyon specifikusan akkor ott voltak ilyen programok, és hát... És milyen barátaid lettek És Spanyolországban? hát kivételesen meglepően hollandokkal lettem, csak holland barátai lettek szinte? Pár német, meg dán. Nem, csak igen, tehát Ausztráliában német barátaid lettek, aztán utána pedig Spanyolországban holland barátaid. Szóval van egy ilyen megszokás, hogy igen, valami körforgás, igen, valahogy az északi népekre. És ez milyen volt ez a kis fél év? Igen, hát ez is nagyon szerinted jó Erasmusozni? Mit javasolsz, aki még Erasmus előtt áll, hogy pályázzal meg? Igen, szóval hát ez ugye arról szól, hogy a kultúrát ugye minél jobban próbálod megismerni, és a Spanyolországban a kultúrának egész nagy részét teszi ki a bulizás. Szóval a sok tanulás mellett, ugye? Tehát miután bebifláztál néhány könyvet, utána elmehetsz bulizni. Tinto de Verano és Sangria közben. De amúgy meglepően amúgy itt a bulizás mellett azért ilyen 50-50%-ban azért a természeti csodákat is sikerült felfedezni. Igen, egyébként rengeteget szóval amúgy nem volt olyan, hogy azért mi, nem tudom, Barcelona éjszaka után másnap egész nap mindenki akkor otthon nyalogatja a seveit, hanem akkor aztán jöttünk egyet mászni, meg akkor le a és hogy szoktad meg ezt a meleget? Tehát így Hollandia után nem hiányzott az eső, a hűvös, borongós hetek. De, meg amikor még így... Bemaradtál a szobába inkább, nem? Igen, a légkondival. És jó színed lett. Amikor az UV2-ben ott is leégtem egy délután, ez kicsit mondtam, hogy fú, ezt hozzá tudnék szokni. Bár ott viszont ugye az angol nyelv volt a... Pontosan, még ezt akartam kérdezni, hogy ugye mondtuk is azt, hogy hát ez Katalónia, Spanyolországnak egy külön kis gyöngyszeme. Igen, és az egyetemen, ugye ahova te mentél, ott elvileg angolul élvezhetted volna az egyetemi oktatást, csak ennek egy szépséghibája volt. Senki nem beszélt angolul. Még a tanárok sem időnként. Igen, szóval ott volt néhány kis nyelvi előny, amikor projekteket kellett csinálni, vagy előadásokat, tehát nem panaszkodom, mert végül ez így jobban jött ki mindenkinek, csak hát ugye ott akik nem is tudom, szerintem ez néha a katalán embereket jobban meghiszesztett ez, mint minket. De úgy meg nagyon jó iskola volt. Jó, kicsit más rendszer volt, mint a holland, ez egy kicsikét ilyen több teret adott így az embereknek dolgozni a
a projektjén, a Hollandiában meg kicsikét szerintem többször számon kérnek, vagy lehet pont fordítva, most nem tudom hirtelen, hogy na mindegy. Szóval ezek, hogy más volt. Igazából az, hogy ilyen nyelvi kis akadályok voltak, ezen kívül totál élvezted, és Spanyolországot is bejártad, amennyire tudtad, igen, azért így hétvégente. Úgyhogy... Igen, szóval az Erasmus ez egy nagyon jó élmény volt. Újra csinálnám, ha lehetne. Már nem sokszor dobják le az embert. Egyébként ezt az Erasmus-t, ezt most kérdezem, mert ez lehet, hogy az én tudatlanságom, hogy ezt, ha egyetemista vagy, akkor csak egyszer pályáztatod meg, vagy ha utána csinálsz mondjuk egy mastert, vagy más egyetemre mész, akkor máskor is részt vehetsz ezeken igazából még nem találkoztam senkivel se, aki több Erasmus-t végigcsinált, most csak ezért gondolkoztam, hogy van-e. Többször lehet, én csak a magyar barátnőmtől tudom, hogy ott többször megpályázták már, vagy fogják. Ami az én szakomon, ez csak egyszer lehet, mert hogy úgy van beépítve a tantervbe, hogy nekünk ez második év első fél évében ugye valami más kell tanulnod, hogy kicsikét így kinyisd el. Szélesedjen az a spektrum, aminek szélesednie kell. Igen, azt. És akkor visszaérkeztél Hollandiában mikor? Január végén. Január végén, és azóta most ott vagy. Nem. Nem. Ott voltam 3 hónapig, mert akkor megint elkezdtük az egyetemet, akkor kicsit vissza az előtte lévő kerékvágásba, a munka, a suli, barátok, programok, de az is kicsit más most már. És utána most nekem egy kötelező szakmai gyakorlatot kell csinálnom, amit én akármennyire Hollandiában akartam megcsinálni, hiszen elég jól érzem most magamat ott, meg azért van ott már mindenféle tőke, ismeretségi tőke, ezt akartam mondani. Kapcsolat. Oké. Networköd, vagy mindenféle. Az is. Igen. Megtaláljuk ezt a szép magyar szót. Hát vannak barátaid, azt akartad mondani. Megvan. Okay. Végül Németországban, Düsseldorfban csinálom a szakmai gyakorlatot. Düsseldorfban, igen. És ez most májustól július végéig. Július végéig tart, és akkor még annyit mondjunk el itt a végén, hogy milyen, hol fogsz most dolgozni, vagy hol dolgozol már, mert most igazából május közepét írunk itt Szegeden. Igen, kicsit szóval, hűvös még az idő. Ugye nem tudom, mennyien tudják a nézők közül, hogy mi az a FISU Games. Ez igazából a World University Games, ami minden 4 évente, most azt hiszem, szóval az olimpiai sémát követi, és ez egy kisebb esemény egyértelműen, és ez csak az olyan elit sportolóknak van kitalálva, akik még mindig a felsőoktatásban vesznek részt. Szóval azért elég sokan közülük már voltak olimpián, vagy felkészülnek, benne vannak a válogatottban, és ez tavaly, nem, a legutolsó az Kínában volt, és most itt a Ruhrvidéken van, Németországban, és oda vettek fel gyakornoknak a Food and Beverages Departmentbe. Na, hát abban van is ugye egy kis gyakorlatod a jazzbárból, és akkor ezt tart július végéig, és igazából maguk a játékok azok júliusban vannak. Igen, szóval most már még csak a felkészülési időszak van. Jó van, szerintem lehet, hogy majd még beszélgetünk, jó? Szerinted, igen. Nehezen találjuk meg a közös témákat, meg mind a ketten keveset beszélünk. Kicsikét a kínos csendek azért. Igen, legközelebb majd 3 percbe belesűvítjük, hogy Anna mi mindent csinált még ebben az évben. Úgyhogy köszönjük, hogy itt voltatok velünk, és iratkozzatok fel, ha még nem tettétek ezt meg. Ha van kérdés, vagy bármiféle komment, akkor várjuk szeretettel, akár én, akár Anna, ad további hasznos tippeket, mert tehát azért most volt egy pár országban, úgyhogy biztosan vannak ötleteim, meg hogy mit kell elkerülni, meg mit kell nem elkerülni, úgyhogy mindenképpen, úgyhogy sziasztok, és találkozunk legközelebb. Ciao, ciao!